Death now. De nagyon vigyázzatok arra, amikor ilyen produkciót csináltok, hogyha ilyen módjátok, használtátok a rockot. Azért tetted bele. Hiszonyán énekeltek. Nektek erre nincs szükség. Úgy csináljatok, mintha. Most nem tudtam, hogy ez paródia, vagy ez rendes produkció. Sajnos egyértelmű, hogy értsük a Feróval egy picit, mert mindig bevillan az, amikor először láttam a titeket. És ugye